terveznem kell, nem tudok írni, mert terveznem kell. Sziasztok, Árnika vagyok, író, költő, szerkesztő, és az első igazán nagy regényemen dolgozom jelenleg. Eljutottam egy nagyobb szakasz végére, ami azt jelenti, hogy meg kell terveznem a következő szakaszt, és ebben a videóban megmutatom, hogy ez hogy is történik. Nem egy hosszú folyamatról van szó, tehát lehet, hogy már ma végzek vele, lehet, hogy csak holnap. Ezt a tervezés dolgot már egy hete elkezdtem, és már egy hete próbálkozom. Ez a videó addig fog tartani, amíg el nem tudom kezdeni újra a kézirat írását. A regényírásnak is összességében a művészeti ágaknak nincsen tökéletes módszertana, nincsen olyan eljárás, amiben egészen biztosan sikert érhetünk el, és nincsen olyan eljárás sem, amivel egész biztosan kudarcra vagyunk ítélve. Viszont vannak olyan egységes eljárások, amik általában sok-sok embernek beválnak, és sok-sok embernek segítenek. Voltak régen ilyen hollywoodi forgatókönyvíró füzetek, amik megjelentek körülbelül 15 évvel ezelőtt. Ezekben a füzetekben elmondták, hogy körülbelül milyen részekből kell, hogy álljon egy forgatókönyv, hány percig, tehát milyen terjedelműnek kell lennie egyes résznek, és hanyadik percnél, és milyen pillanatban kell történnie a fordulatnak. Vannak különböző ős narratívák, amelyekre le lehet bontani a legtöbb történetet. Szerintem alkotóként nem érdemes ezt a dolgot a technikai oldal felől megközelíteni, legalábbis a regényírásnak a korai szakaszában semmiképpen sem. Hogy kinek honnan jön egy ötlet, miből születik meg az, egy érzésből, egy képből, egy zeneműből, egy egyéni tapasztalatból, vagy csak egy vágyból, hogy egy ilyen könyvet szeretnék elolvasni. Menjünk távol! Van egy regénytervem, aminek nagyon jól elmondható a fejlődési útvonala. Szlovéniában voltam, és egy esős délutánon kirándultunk egy patak mentén, egy ilyen Alpine River mentén. Ezek nagyon különleges, világos kék vakító, szinte már szürreális színű folyók. Körülöttünk mindenhol hatalmas dombok nyíltak, amikből hát ez a lenyűgöző hegyi táj nyílt, olyan magas hegyekkel, amikkel Magyarországon nem igen lehet találkozni. Gyalogoltunk némán ebben a félhomályban, amiben a színek olyan nagyon intenzívek, és a szagok, az erdő szaga olyan nagyon-nagyon erős. És emlékszem, ahogy megyek ebben a tájban, és azon gondolkodom, de ilyen nagyon aktívan, hogy mit lehetne elmesélni ebben a tájban, mit lehetne elmesélni ebben a tájban, és amíg gyalogoltunk, ezt a kérdést egészen addig tettem fel, amíg a válasz, amit adtam saját magamnak, az el nem nyerte a tetszésem, amire úgy nem éreztem, hogy úristen, igen, ez a kettő olyan szorosan függ össze, ez az ötlet és ez a táj, hogy az egyik kibontja a másikat. Nagyon fontosnak találtam azt, és most is azt nagyon fontosnak találom, hogy az ötlet és a környezet, a díszlet, amiben játszódik, azok komplex rendszert alkossanak, tehát az egyik nem mesélhető el a másik nélkül. Mielőtt elmondom, hogyan dolgozom ki a regényterveimet nagyobb és kisebb szűrőn, a képernyőn azt láthatjátok, ahogy élőben egy jegyzet alkalmazásban megtervezem a következő nagyobb részem tengelyét. Sajnos a szövegeket szinte mind ki kellett akarnom a spoiler miatt, de remélem így is inspirálónak fogjátok találni, hogy egyetlen mondatból kibontakozik egy teljes világ. Ha érdekesnek találjátok ezt, akkor egy videóban szívesen bemutatom a saját eljárásom, kitakarás nélkül, egy már megjelent regény példáján végigvezetve. Írjátok meg kommentem! Az ötletfejlesztés folyamán kérdéseket teszek fel, hogy jó, de ez miért van így? Jó, de miért ő a főszereplő? Jó, mi történik vele? De miért történik vele? Miért érzi ezt? Tehát van egy központi probléma, ami köré így gyűjtögetem rózsa, hagyma, egyéb hasonlatok, tehát gyűjtögetem köré a válaszaimat, és azokat, amik tetszenek, de nem építik, nem gazdagítják, nem mélyítik, nem tudják tovább fejleszteni a központi ötletet, csak díszítik, azokat mind kiszórom. Ennek a folyamatnak, a kérdezés folyamatának, a miértre adott válasznak nagyon erősnek és nagyon találónak és igaznak kell lennie ahhoz, hogy megtartsam azt az ötletet. És ezért nem tartom jónak, ha a technikai része felül közelítjük meg a regény vagy a történetfejlesztést, mert a történet elemeinek olyan módon kell rendszerbe rendeződniük, amely
a kérdés és a gazdagítás és a körülbeszélhetőség, az ábrázolhatóság és a komplexitásnak a törvényei mentén történik, nem pedig egy lineáris rendszer alapján, hogy mondjuk jó, akkor ez a konfliktus, akkor ez a megoldás, ez leválasztja. Az a jó, ha nem tudod pontosan megmondani, hol van a konfliktus. Tehát, hogy nincsenek, persze aztán később ki fog derülni, hogy hol vannak azok a történetpontok, amik kiemeltek a többihez képest, de ezen a ponton egy ilyen nagy organikus szervként szeretem elképzelni, organikus élőlényként szeretem elképzelni a történeteket, amik gazdagítják, etetik, növelik, mit mondjak még, egymást. Ha elég időt adok magamnak ahhoz, hogy ez a kérdezés szakasz szabadon áramolhasson, tehát nem kezdek el szorongani amiatt, hogy még nem tudok annyi mindent, hogy elkezdhessem írni a regényt, ekkor szoktam kétféle dolgot csinálni. Az egyik az, hogy olyan jeleneteket kezdek el kipróbálni, megírni, amik valamiért ilyen élesen megjelennek a szemem előtt, ezeknek a jelentős része nem szokott szerepelni később a szövegben, tehát például ahhoz a regényhez, amit most írok, ahhoz is készültek ilyen előzetes szövegek, amiknek nagyon kevés részét használtam fel a tényleges kézirathoz, viszont nagyon sokat próbálgattam rajta a hangot, a szereplőket, a képi világot, azt, hogy milyen hatást ér el az a szöveg, amit írtam. Ezeket föl szoktam olvasni a férjemnek, megkérdezem tőle, hogy mit látott, milyen hatást ért el, milyen történetet. Úgy érezte el, hogy ilyen meg olyan, úgy érezte el, hogy ez meg ez nem működik. Nagyon sokat kísérleteztem az egyik nézőponttal, mielőtt elkezdtem ténylegesen írni a regényt, és ezeknek a különböző variációját fel is olvastam a férjemnek, és megkérdeztem például az egyiknél tőle, hogy nem érzed úgy, hogy olyan, mintha egy ilyen nagyon kiszámított műtőasztal lenne? És mondta, hogy de, olyan, mint egy fogorvosi rendelőt olvasnál fel. Nagyon hideg, nagyon kimért, nagyon geometrikus volt a szöveg, és egyáltalán nem ezt a hatást akartam elérni. Egy másik történethez lehet, hogy tökéletesen megfelelt volna. Ha valaha ilyet akarnék írni, ilyen mértani pontosságúan kiszámított rideg szöveget, akkor megvan a mintám, hogy honnan dolgozhatok tovább. Próbálom végigmesélni azt, hogy oké, ez történik, aztán ez történik, aztán ez történik, de ezt egy ilyen nagyon távolati dologként kell elképzelni, tehát körülbelül mintha 12 mondatban próbálnám elmondani a történetet. Mondjuk, ha Harry Pottert akarnám elmesélni így, akkor azt mondanám, hogy hát egy kisfiú a főszereplő, aki elvesztette a szüleit, és nem kedves, nem támogató környezetben él, aztán kiderül, hogy varázsló, eljut a varázslóiskolába, ahol sok-sok órán részt vesz, és közben rájön egy titokra, még nem tudom pontosan, mi lesz ez a titok, de a titoknak kapcsolódnia kell a szülei halálához, és a végén meg kell küzdenie ezzel önállóan, közben barátokra lel. Tehát körülbelül valami ilyesmi narratívát kell elképzelni ezen a ponton. Nagyon basic, nagyon távol levő, nagyon madártávlati, de általában tartalmazza azokat a történetelemeket, amik a fő problémát kibontják. Most a Harry Potter narrációm ezt nem feltétlenül tükrözhette, lehet, hogy jobban át kellett volna gondolnom. És ezt a 12 mondatot körülbelül aztán megpróbálom lebontani azokra a szerkezeti egységekre, amiket az elején mondtam, hogy azt hagyjuk, ezen a ponton előveszem őket. Oké, mi az, ami az elejébe tartozik, ahol megismerjük a dolgokat. Oké, mi az, ahol a probléma elkezd nagyon élessé válni. Oké, hol van az, ahol a problémát már nem lehet tovább vinni, és mi lesz ennek a vége? És amikor itt tartok, ekközben ugye készülnek a mellékes szövegek, és amikor itt tartok, akkor látom meg a szerkezetet, azt hiszem, azt, hogy melyik történetelemet milyen módon szeretném elmesélni, hol. Itt a sok minden egyszerre fejleszti egymást. Ugye egyfolytában kérdezek, egyfolytában írok, egyfolytában újra-újra mesélem, hogy minél többet tudjak. Na most, amit a Milanótól láthattok, az körülbelül az, hogy ugyanezt csinálom, csak már egy kisebb szinten, tehát ehhez a részhez már volt egyetlen egy darab mondatom. X-el ez a dolog fog történni ebben a részben. Oké, de hogyan? Felteszek egy csomó kérdést, megpróbálom őket megválaszolni. Ezek nagyon-nagyon könnyű szövegek, tehát könnyen kifolyatom őket, nem gondolkodok azon, hogy mit írok le. Igazából azon se gondolkodok, hogy grammatikailag helyese. Az a lényeg, hogy a fejemben lévő összes ötlet lekerüljön egy helyre, és amikor lekerült, akkor most például azt csináltam, hogy oké, de akkor ebből hogy lesznek fejezetek ezekből a történetelemekből, és akkor elkezdtem leírni azt, hogy egy gondolat az, hogy. Ezek már elkezdték strukturálni a fejezeteket. A Milanótban elég sok mindent használok, de igazság szerint ezek nem teljesen térnek el egymástól. Tehát úgy szoktam kezdeni, hogy van ez az elmeviharos szövegem, amiben tényleg mindent beledobálok, amit csak tudok.
Általában van egy to-do list formátumú olvasnivalóm, amiket szeretnék hozzáolvasni az alkotás folyamata alatt, és nyugodtan elengedem őket, ha nem akarom többé olvasni őket. Vannak a függőleges tartományok, amik vízszintesen jelölik a fejezeteket, egy szín, a zöld, a piros, a lila és a világos zöldeket szoktam használni általában, de van, hogy többet is. Ezekből csak egy lehet minden fejezethez, tehát horizontálisan nézzük a fejezeteket, és függőlegesen vannak az összekapcsolható témák. Ezek változnak, hogy micsodák, de a világos zöld az mindig a második kézirathoz való jegyzeteim, ide gyűjtögetem azt is, hogy például mit akarok majd változtatni. Elég sokszor tudom azt a fejezet írása közben, hogy mit szeretnék majd újraalkotni, mit szeretnék majd máshogy csinálni, vagy mit szeretnék jobban csinálni, amikor majd újraírom. A zöld függőleges csíkban általában a legfontosabb információk szerepelnek. Mi történik, hol történik, kivel történik. A pirosban általában a rejtettebb információk szerepelnek, és akkor az összes többi meg variálódik attól függően, hogy éppen milyen részről van szó. És általában sok-sok inspirációs képet gyűjtök is. Tehát van a elmevihar, van a táblázatom, vannak az inspirációs képek, és akkor van egy olyan dokumentum, aminek az a címe, hogy fejezettervek. Amikor ezt megnyitom, az előzetes tervezés folyamán fölülre már egy sokkal inkább letisztázott változatot gépelek ide be, mint ami mondjuk az elmeviharos részben volt. Ezt a dokumentumot fejlesztem a leginkább a regényírás folyamán. Ide jegyzem fel az egyes fejezetnek az ötleteit és kibontásait részletesen, és amikor megírtam egy fejezetet, ide foglalom össze vastag betűvel azt, amit ténylegesen megírtam, és itt is szoktam jelezni magamnak, hogy mi az, amit majd mindenképpen szeretnék megváltoztatni, amikor majd újra ideérek. Ez azért is nagyon jó, hogy ez az alkalmazás ennyire sokféle módszert enged meg, és hogy ennyire jól szinkronizálható, mert ide bármikor egy-két kattintással vissza tudok lépni, amikor már egy másik részen dolgozok, és ide gyorsan, hogy eszembe jutott az, hogy a későbbiek miatt ezt majd, amikor újraírom, meg akarom változtatni. Tehát ennek a dokumentum résznek az összes fajtáját nagyon-nagyon aktívan szoktam használni a kézirat írása alatt. Tágas, óriási, hatalmas terek, és szűk, kicsi, sötét terek, és ezeknek a tereknek a hatása a mentális állapotra. Az, hogy az emberre mi lesz hatása, és azt hogyan fogja beépíteni a munkájába, az annak a 70%-a egyáltalán nem kontrollálható tevékenység, de van egy olyan százalék, ami viszont igen. Megkérdeztem a Google-t, hogy milyen filmet nézzek, hogyha nagy épített tereket szeretnék nézni. És a Google azt mondta, hogy hát nem is tudom, talán nézd meg a Szárnyas fejvadászt. Azért volt egy remek ötlet, mert a Szárnyas fejvadász az egyik alapinspirációm volt. Egy tervezetlen inspiráció, de most már tudom, hogy már egy ideje tudom, hogy ez nagyon fontos az én művészeti fejlődésemben. Olyan könyveket gyűjtöttem össze, amelyekben valamilyen módon megbomlik, újra rendeződik, átalakulásra kényszerül egy mentális állapot, tehát hogy például őrület lép föl, vagy az őrület tervezete lép föl, vagy egyszerűen olyanok a környezeti hatások, hogy abban nem lehet tovább józannak maradni, de a józanság és az őrület között nem található meg a határ, vagy éppen megtalálható a határ, de hogyan. Nem azzal az igénnyel olvasom ezeket a könyveket, hogy mintákat találjak, amilyen könyvet én szeretnék írni, hanem olyan olvasmány élményeket keresek, amik a megfelelő irányba terelik a gondolataimat. Most például a kedvest olvasom Toni Morrisontól, ezt a könyvet már kellett olvasnom egyszer az egyetemen, de akkor sok-sok másik könyvvel együtt kellett olvasnom, és hát ha valaki rá volt kényszerítve arra, hogy sok könyvet olvasson egyszer, akkor tudja, hogy a könyvnek csak bizonyos rétege megérthető ebben a tempóban, legalábbis számomra, biztos vannak olyanok, akiknek az agya lefényképez minden réteget, de az enyém biztosan nem. És most és emlékeztem arra, hogy
hogy vannak benne olyan jelenetek, és vannak benne olyan problémák, amik most nekem izgalmasak lehetnek, holott a téma teljesen más, mint az enyém, viszont a mentális állapotnak a bizonytalansága, a megváltozása, a térnek, a háznak, a bezártságnak és a szabadságnak a fogalmai nagyon fontosak benne, és egy nagyon lírai, nagyon gyönyörű nyelv van benne, ami számomra mindig inspiráló. Tehát verses köteteket is válogattam most a könyvtárban, pedig nem terveztem, nem írtam fel a listámra, de legúgoltam a verses kötetek közé, nézegettem őket, és amelyik megragadott, és úgy éreztem, hogy van egy-egy olyan szó, akár a tartalomjegyzékben, akár a leírásban, akár egy-egy versszövegben, amelyik úgymond eteti a fantáziámat, akkor azt elvittem magammal. Nagyon fontosnak tartom, hogy az alkotói folyamat tudatos része legyen az inspirálódás maga, és ennek nem feltétlenül kell annak lenni, hogy komoly szakkönyveket olvas az ember, vagy olyasmit csinál, ami erőfeszítést, intellektuális erőfeszítést igényel tőle. Nem, nekem az alkotói folyamatom és az inspirációm része az, hogy elmegyek sétálni. Ez nagyon fontos nekem, hogy olyan mentális állapotba kerüljek, amiben elég tágas és szellős a hely a fejemben ahhoz, hogy ki tudjak találni dolgokat, és azokat meg is tudjam fogalmazni. Például ennek a videónak az elején bevágtam néhány klippet arról a sétáról, ami közvetlenül megelőzte a tervezés kezdetét, és úgy mentem ki sétálni, hogy még csak egyetlen egy mondatom volt. X-el, ez fog történni. Jó, de hogyan? És kimentem, és mire visszaértem, volt egy nagyon komoly vízióm arról, hogy mi fogja keretezni ezt a történést, és ez köthető a terekhez, és egészen biztosan ahhoz is köthető, hogy én kivittem magam egy olyan térbe, amit éppen megfigyeltem. Hiába jártam már rajta ezerszer, mindig meg tudom figyelni. Hol maga a séta ad hozzá, mint ebben az esetben, hol egyszerűen csak a közeg, ami segít felszabadulni ahhoz, hogy kinyissam az ajtókat, amik ott sorakoznak bennem, csak esetleg éppen félig vannak nyitva, vagy zárva vannak, vagy kulcsra vannak zárva. És amikor már jól benne vagyok egy alkotói folyamatban, ez az egyik kedvenc metaforám, akkor már csak nyitva kell tartanom az ajtót, és ezt csak a gyakorisággal tudom. Tervezni kell az inspirációt, ugyanolyan fontos része az alkotói folyamatnak, mint az igazi produktumnak a létrehozása. Az utolsó nagy téma pedig az unalom. Byung-Chun Han mondta, elnézést, nem így kell kimondani, mondta a Kiégés társadalmában azt a nagyon izgalmas gondolatot, hogy azzal, hogy feletetjük magunkat ingerekkel, azzal megfosztjuk magunkat a kreativitás lehetőségétől. Hogyha nem adunk magunknak olyan teret, amiben lehet unatkozni, például most kifejezetten elszántam magam arra, hogy én most unatkozni fogok. Annak a céljából, hogy meglássam az első jelenetet, unatkozni fogok. Addig fogok unatkozni, amíg meg nem látom azt, amire szükségem van ahhoz, hogy megírjam ezt a jelenetet, ami pedig szagok, színek, terek, érzések, szereplők. És erről egy nagyon erős víziómnak kell lennie, tehát ahhoz, hogy én egy jelenetet megírjak, ahhoz nekem szükségem van általában egy-egy állóképre, amiben belehelyezkedek konkrétan. Tehát olyan, mintha ilyen nagyon tágas festményekbe költöznék be ilyenkor. Nem nagyon tudom összeszedni magam. Szóval, én azt hittem, hogy ez a videó gyorsan készen lesz. Azt hittem, hogy ezzel az egész tervezés dologgal gyorsan készen leszek, de nem. És ez teljesen rendben van így. Azzal, hogy már megírtam néhány nagyobb kéziratot, már annyit tudok a saját eljárásomról, tehát már annyit tudok a saját munkamódszeremről, hogy tudjam, hogy ezek a úgynevezett nem írós szakaszok, ezek rendkívül fontosak. Nagyon hosszúnak tűnnek ilyenkor, nagyon tétlennek tűnnek ilyenkor, de ez nem igaz, mert hogyha nem így csinálom, hanem megpróbálom kierőszakolni magamból a folytatást, anélkül, hogy pontosan tudnám, hogy milyen irányba megyek, akkor a rossz irányba fogok írni, és ki kell húznom, és újra kell kezdenem, mire megtalálom. Ami persze egy tökéletes eljárás is, de jobban, tehát hosszabb ideig tart, sokkal fájdalmasabb számomra kihúzni azokat az oldalakat, és fájdalmas rosszul írni, ennyire rosszul írni, amikor rossz irányba írok, akkor tényleg általában nem tudom átadni, amit át szeretnék adni, nem tudom ábrázolni, amit szeretnék. És ez alatt az egy hét alatt rengeteget haladtam, olyannyira, hogy most már tudom, hogy most viszont már ott tartok a munkamódszeremben, amikor abba kell hagyni a tervezgetést. Mert van egy pontja ennek az egésznek, ameddig ez a tétlenség előrevívő, nem jó szó a tétlenség, de értsétek jól. Tehát van egy pont, ameddig ez az egész
ez az egész szükséges, és van egy pont, ahonnan lefogja a saját kezemet. Nagyon-nagyon jól le tudom fogni a saját kezemet, és most már föl kell emelni, és már nagyon sok mindent tudok. Lebontottam az egész részt fejezetekre. Tudom, hogy egy-egy fejezet hogyan fog felépülni körülbelül, mi fog benne történni, és hol vannak a tétek, hogyan fűződnek össze ezek, honnan hova érkezünk, és mik a legfontosabb fordulópontok, amiket nem akarok már megváltoztatni, mert nagyon találónak találom. Ezen kívül válogattam össze sok-sok inspirációs anyagot a Szárnyas fejvadász filmektől kezdve, Toni Morrisonon, Gogolon és Shakespeare-en keresztül, verseskötetekig, amik vagy jók lesznek, vagy nem, vagy beindítanak valamit, vagy nem, de ugye kíméletlenül elengedjük, ami nem kell, és megengedtem magamnak több levegős semmittevést is, általában séta formájában, amikor nem hallgattam zenét, nem néztem meg a telefonomat, nem beszéltem másokkal, és csak kérdezgettem magamat olyan dolgokról, amikről még nem sokat tudtam, és már megtaláltam az eszköztárt, amivel szeretném folytatni. Tehát elképesztő sok minden történt ez alatt az egy hét alatt, és látjátok, hogy nem kárba ment idő volt ez, hiszen ezeket megtalálni nagyon-nagyon fontosak. Az az eszköztár, amit választottam, erről már korábban is beszéltem, az a térrel való játék. Ez zseniális, még sosem nem csinált ilyet, nem. Van egy nagyon erős vizuális elképzelésem arról, hogy ez hogy fog kinézni, és hogy ez hogy fogja megtámogatni a mentális állapotnak az elbeszélhetőségét, de ezen a ponton még ez nem verbalizálható. Ezt most nagyon bonyolultan mondtam el. Még nem állok készen arra, hogy ezt akár összegezve is el tudjam mondani bárkinek önmagamon kívül. Viszont, ami nagyon jó, hogy találtam, vagy eszembe jutott olyan szöveg, amiben nagyon izgalmas térképzetek vannak, és ráadásul ezek az egyben nyíló nagy belső terek, és én ilyenekkel szeretnék most a legelején foglalkozni, mert már van egy elképzelésem arról, hogy mi lesz az első jelenet. Ajtók, terek és haladás kell hozzá. Tehát körülbelül olyasmi az elképzelésem, mint amikor most lehet látogatni ugye már ezeket a régi kastélyokat, például az Eszterházy kastélyokat, és amikor nincsenek sokan, és mondjuk elveszett az ember, és már látta azokat a termeket, ahol most átmegy, mert keres egy másikat, és akkor így olyan, ahogy halad át rajtuk, mint hogyha lapozna valami katalógust, miközben halad egyik teremről a másikra. Tehát körülbelül valamilyen vízióm van, és ehhez 2 szöveget választottam magamnak, mert ma bebikázzuk az írást. 2 szöveget választottam, ami ebben segíteni fog. Az egyik az a Halál Velencében. Úgy emlékszem, nagyon régen olvastam, de úgy emlékszem, hogy abban ilyen nagy különböző színű báltermek vannak, és az egyikből a másikba sodródik a főszereplő. És a másik szöveg, amivel foglalkozni fogok, elolvasom, és megnézem, hogy mi az, ami tetszik benne. Nem azért, hogy leutánozzam, hanem azért, hogy legyen valamilyen fogalmam arról, hogy hogyan ábrázolták már mások a teret, hogy tudjam, hogy én hogy szeretném. A másik pedig Szentkuti Miklósnak a Raguza esszéje. Én azt hittem, hogy pontosan emlékszem, mikor és hol olvastam ezt az esszét. Szerintem egy nyaralásból jöttünk vissza, szerintem Horvátországból, és szerintem itt álltam. De megtaláltam méghozzá rajzokkal, aminek nagyon örülök. Megtaláltam rajzokkal a Kortárs folyóirat archívumában, és még van hozzáférésem az egyetemi előfizetésekhez ebben a tanévben, úgyhogy semmi nincsen veszve, mert keresni tudni kell, és tudok is keresni. Oké, tehát a terv, hogy elolvasom ezt. Lehet, hogy elolvasom a Halál Velencében is, és 6. ha szakad, elkezdem a kéziratot ma.